akkor kezdem ugye az első gyermekem születésével, vagy inkább a teherbeeséssel, mert már nálunk az is eléggé problémás volt. Egész pontosan mi párommal már a kezdetek óta együtt élünk, nagyon harmonikus a kapcsolatunk, viszont a teherbeesés az nem jött olyan könnyen, 5,5 évig próbálkoztunk. Ebből én szerettem volna, hogy teljesen kivizsgáljanak, de az orvosok elhajtottak azzal, hogy én még fiatal vagyok. Utolsó reményként igazából egy nagyon kedves barátnőm javasolta nekem a Trimester nevezetű terhesvitamint. Én ezt kezdtem el szedni, de már nem reménykedtem. Abszolút már totálisan elengedtem ezt az egész babás dolgot, így nem fűztem tényleg abszolút semmi reményt hozzá, de szedtem. Éreztem a második hónapban, hogy valami más. És úgy voltam vele, hogy nekem kell egy terhesteszt, és muszáj vagyok megcsinálni, mert nem, már késett a menzeszem, már egy jó hete, és mint kiderült, igen, már a pocakomban volt a kisfiam. Hatalmas meglepetés volt, de az első teszt nem volt eléggé hatásos, így megcsináltam még plusz 5-öt, szóval összesen 6 terhességi teszt kellett ahhoz, hogy elhiggyem, abból az egyik digitális volt, ami ugye megmutatja, hogy nagyjából hanyadik hétben is lehetek. Hát egy doktornő vizsgált meg, úgy voltam vele, hogy egy doktornő, ő is nő, ugyanúgy, mint én, tudja, hogy mit csinál. Tudja, hogy egy nőnek mi az, ami kellemes, és mi az, ami nem. Hát valamire hatalmasat tévedtem. Nagyon bunkón bánt velem. Megalázott. Aztán manuálisan is megvizsgált. Hát azt tényleg végképp nem kívánom senkinek, főleg egy nőtársától, az valami pokol volt, nagyon fájt. Idegesen, remegve kiléptem a rendelőből, ez a kerületünknek az STK-ja volt, és páromnak elsírtam a bánatomat, ő se értette ezt az egészet, azt mondta, hogy jó, akkor majd másik orvoshoz megyünk. Így is történt, ő már jóval kedvesebb volt, de mire én mehettem volna hozzá, én pont előtte egy nappal bevéreztem a 8. héten, ami számomra egy baromira hatalmas nagy félelem volt, és nagyon aggódtam, hogy nehogy elveszítsem a babát, ha már 5,5 évet vártunk rá. Elmentem a kórházba, megvizsgáltak, valamit mondott az orvos, hogy valami által kis vérrög, vagy valami ilyesmi miatt bevéreztem, de nincsen semmi ok az aggodalomra. És aztán hirtelen váratlanul bekapcsolta a szívhangot, ami hatalmas meglepetés volt, és hirtelen fel sem fogtam. Akkor hallottam a kisfiam szívhangját először. Leírhatatlan érzés volt. És váratlan, mert nem szólt az orvos. Másnap mentem az én orvosomhoz az STK-ba, nagyon kedves volt, óvatos volt, megértő volt, gratulált nekem, ami szintén egy nagy meglepetés volt, hogy gratulál a várandóságomhoz, és akkor x időn belül majd találkozunk. Ugye, hát mivel bevéreztem, így ezáltal ugye veszélyeztetett terhes lettem, elkövetkezett a 12. heti genetikai vizsgálat, ahol hideg zuhany ért engem, az a tény, hogy közölte velem a szonográfus hölgy hidegen és rideg hangon, hogy ugye maga tud róla, hogy van egy miómája. És én mondtam, hogy nem. Megvizsgáltak engem a kórházban, egy nagyon kedves fiatal orvos, azt mondta, hogy nincsen semmi gond, nincsen semmi okom az aggodalomra, a mellső falon található a mióma, a méhszáj közelében, de viszont ez még nőhet, hogyha a kicsi is fejlődik tovább, akkor nem lesz probléma. Innentől kezdve igazából már egész gördülékeny volt a terhesség, nehéz volt egy kicsit, de nagyon könnyen vettem. Fit voltam, energikus voltam, élveztem, hogy bennem növekszik egy pici élet, növekszik a hasam, változik a teste. Aztán elkövetkezett egész pontosan 37. hét 4 nap, ami június 7-ét jelenti 2019-ben, akkor észrevettem egy érdekes dolgot, mint hogyha szivárogna belőlem valami, de nem pisiltem be, az egyértelmű, ez más. Megvizsgáltak, lakmuszpapírral is megnézték. Ó, hát anyuka, hát ez nem magzatvíz, menjen haza nyugodtan, saját felelősségre gondolja, majd visszajön, amikor tényleg beindul a dolog. Ahogy hazaérkeztünk párommal a kórházból, abban a pillanatban éreztem egy nagyobb adag vizet, ami távozott, és mondtam páromnak, ezt nekem akárki is mondja, akármilyen tapasztaltak, ez magzatvíz.
Úgyhogy a fél éjszakát úgy töltöttem, hogy egy töröl között tettem a lábam közé, és így aludtam, már amennyire. Még hajnal 4 óra tájékán, 4 és 5 óra között arra ébredtem, hogy fájásaim vannak, és ez már olyan fájás volt, szóval ugye először még 15 perc, 10 perc, és így elkezdett szépen lassan beállni, és szépen besétáltunk akkor a szülészetre, megvizsgáltak, mondták, hogy igen, már 2 centire ki van tágulva a méhszájam is, úgyhogy valószínű, itt akkor tényleg elindultak a folyamatok. Na hát, ők igazából így visszagondolva kicsit sürgették a dolgot, mert nem hagytak nekünk elég időt, innentől kezdve már nem volt annyira kellemes azért a dolog, elkezdték sürgetni. Mivel nem indult be természetesen, normálisan a folyamat, a sűrűsödés a fájások között, megsürgették egy burokrepesztéssel, amit én nem szerettem volna, de hát lényegtelen, hogy mit szeretne az anyuka, megrepesztették, ami rettenetesen fájt. Fájás közben repesztették meg. Mikor mondtam, hogy hát ez fáj, gyakorlatilag letorkolt engem a nővér, hogy anyuka lesz ennél rosszabb is. Visszamentem, visszakértek, hogy akkor vizsgáljanak meg, nem igazán mozdult tovább a méhszájam, akkor felhelyeznek egy ballont. Mondtam magamba, úristen, az meg mi a Isten? Mi a fene lehet az pontosan, mert az arról nekem fogalmam nem volt. Úgyhogy megtették, felhelyezték. Ez egy picit előrébb lendítette így a folyamatokat, de mégsem eléggé ahhoz, hogy nekik ez megfelelő legyen. Így azt mondták, hogy jó, hát anyuka, itt muszáj vagyunk felgyorsítani egy kicsit a folyamatot, jöjjön az oxitocin. Úgyhogy oxitocin toltak belém, nem is keveset, egész pontosan 2,5 zacskóval, 10 órán keresztül. Nem volt kellemes, a fájásokat volt egy időszak, amire már annyira nem is emlékszem igazából, párom az, aki mondta nekem a dolgokat, enni nem lehetett, azt hozzáteszem, nem engedték, és ágyhoz kötöttek, holott nekem volt amúgy egy szülési tervem. Feküdve engedtek csak vajudni, szóval abszolút nem mászkálhattam, sem ülve, sem sehogy, ágyhoz voltam kötve, és az sem mindegy, hogy feküdve. Szóval gyakorlatilag vezényszóra fetrengtem egy szülőágyon. Nem volt sehogy sem nekem úgy persze kényelmes, csak fogtam az infúziós állványt, és tűrtem a fájdalmat, amennyire csak lehetett, mert azért már volt bennem egy kis fogalom arról, hogy ha hangot már kiéreszteni egy anya, azért megszólják. És én féltem ettől, hogy engem is így megszólnak ez miatt, úgyhogy egyetlen nyikanás nélkül tűrtem az oxitocinos terheléses fájdalmat. Aztán a vége felé már ilyen este felé jártunk, amikor közölték, hogy eltűnt teljesen a méhszáj, akkor elkezdhetünk nyomni. Na hát én minden erőmmel, amikor csak lehetett is engedték, ugye ezt is vezényszóra engedték csak, és semmit nem haladtunk. Továbbra is nyomtunk. Ez nem tudom pontosan mennyi ideig lehetett, és hogy mennyi időt vehetett igénybe, de nem haladtunk sem erre sem. Hiába volt megfelelően a baba úgymond beékelődve, már minden létező módon kotorászott bennem az idősebbik orvos is. Ment a tanakodás, amikor aztán már nekem elfogyott már minden erőm, 10 óra kemény vajúdás után már étlen szomjan gyakorlatilag nem volt nagyon erőm. A mai napig ez miatt ostorozom magam, és haragszom magamra, hogy egyszer kicsúszott a számon egy gyenge pillanatomban, hogy akárhogyan is, de ezt a gyereket vegyék ki belőlem, mert én ezt tovább nem bírom. Azért 2,5, majdnem 3 tasak oxitocin belém folyt. Tényleg egybeláthatatlan volt már a fájdalom, leírni nem tudom, olyan szintű fájdalmat éreztem, úgyhogy eldöntötték, hát akkor ez műtő lesz. Úgymond megkönnyebbülés volt, hogy talán most már akkor lassan vége lesz ennek a sok fájdalomnak, viszont én természetesen szerettem volna megszülni, úgyhogy amikor magamra hagytak, és már nővér sem volt velünk, csak ketten voltunk a párommal, amikor éreztem a tolófájást, akkor párom segítségével azért én minden erőmet beleadva, apait, anyait, ahogy szokás mondani, próbáltam nyomni, tolni, és úgymond leimádkozni a babámat onnan, ahol éppen tart, de nem sikerült.
Amúgy utólagosan kiderült, hogy mégis akadály volt a mióma, ugyanis a baba valahogy úgy fordulhatott, hogy betolta a méhszájhoz, ezáltal ő neki egy akadálya volt. Akkor elkezdték a műtétet, hétköznapi dolgokról beszélgettek, mint hogyha én ott se lettem volna. Egész jól tűrtem igazából a műtétet, nem volt különösebben probléma, se komplikáció, minden szuperül haladt, viszont nem tudtam, hogy mi és hogy történik, hogy hol tart a műtét, hogy a baba kint van-e vagy sem. Ugyanis, ha nem hallottam volna egy pici nyögést, akkor én azt sem tudom, hogy a babám mikor jött világra. És én kérdeztem rá, hogy ezt a babám adta ki ezt a hangot, és így nagy nehezen válaszoltak, hogy igen, a pici már kint van. Nagy nehezen odahozták az arcomhoz, odatolták, hirtelen anyává váltam, fel sem tudtam fogni. Aztán gyakorlatilag 2 pusziváltás után el is vitték tőlem, mondták, hogy viszik apukához. Mondtam, rendben van. Addig engem úgyis helyre kell tenni. Ezt meg is tették, aztán toltak engem a kis helyemre, mint kiderült párom időközben fű alatt sikerült elintézni egy alapítványi szobát, ezáltal csak 2-esben lehettem a pici babámmal. Oda engem betoltak, de mivel este későn született már a babám, 6 óra után egész pontosan, a kórházi protokoll azt vallja, hogy 6 óra után született babák nem lehetnek már anyával, úgyhogy őket elviszik szépen a csecsemősökhöz, és akkor egész reggelig ott lesznek. Úgyhogy én kb. 2 másodpercre láttam a babámat. Közel, majdnem 12 órával később, reggel olyan 7 óra, 8 óra tájékán hozták a babát. Az éjszaka azért pokol volt, jól tűrtem a dolgokat, de azért fájt. Az első felállás az nem volt kellemes, de túl voltam rajta. Reggel hozták a picit, rám helyezték, és gyakorlatilag ennyi, ott is hagytak. Nem segítettek. Pedig bababarát kórház. Egész ügyesen bírtam ezt az egész felépülést, meg is lepődtem magamon, lassan gyógyuló típus vagyok, és egész gyorsan gyógyult a hegem is. Igazából 1 nappal később a műtétem után már egész ügyesen sétáltam, viszonylag rendben történtek a dolgok, annyira nem traumatizált semmi igazából, de azért sok mindent máshogy csináltam volna. Nagyon sok mindent. Voltak dolgok, amik nem tetszettek, a bánásmód, az indokolatlan vizsgálatok, de túl vagyunk rajta. A második gyermekem 2021. 3. hó 17-én látta meg a napvilágot, szóval az első kisfiam születése után egész pontosan 13 hónappal később már bennem volt a második kisfiam. Nagyon boldogok voltunk. Felhívtam az orvost, és közöltem vele, hogy hát jön a kistesó. Szeretnék hozzá járni gondozásra. Viszont ő mondta, hogy sajnos ő időközben elment a kerületi kórházunkba, egy másik kórházban van, oda viszont tudok menni hozzá, ha szeretnék. Magánrendelésre azt mondta neki, hogy arra nincs keretünk, viszont állami gondozásra fel tudott engem venni abba a bizonyos kórházba. Amikor megállította a terhességet, akkor gratulált, kedves volt, aranyos volt, semmi gond nem volt. A másodiknál ért engem egy hatalmas hideg zuhany, ahol is én rákérdeztem egyrészt a miomára, hogy azzal mi a helyzet, hogy van, mert miután megszületett az első kisfiam, az összébb ment. És akkor rákérdeztem, hogy akkor tényleg lehetséges a természetes szülés. Mondta, hogy persze, hogy szültem természetesen? Mondtam, nem, császárral. És akkor kicsit felhúzta a hasamon a pólót, hogy jobban lássa, ugye, hogy ott van nekem a vágás. Ugye a bikini vonalban vágtak, és azt mondta, az esélytelen. Az ki van csukva. Császár után még egy császár. És így köpni nyelni nem bírtam, hogy az az orvos, aki durván 1 évvel ezelőtt azzal a reménnyel küldött el engem haza, hogy természetesen szülhetek még akár császár után is, majd közli velem 1 évvel később, hogy hát ez esélytelen, mert én császárral szültem, és ráadásul 2 éven belül van a gyermekem. A hegszétválás és a többi, hát elkezdte nekem ecsetelni ezt a dolgot, ott ez engem földhöz csapott igen durván. 2 terhes gondozáson vettem nála részt, aztán úgy voltam vele, hogy hát mivel akkor nála esélytelen a dolog, akkor
fölösleges járnom kicsit messzebbre kórházba, ahol ő rendel, akkor simán mehetek a kerületi STK-ba is. Ebben az STK-ban sikerült egy újabb orvos találnom, mint aki végül kiderült, ő előzőleg egy kórháznak az osztályvezető főorvosa volt, ahol ráadásul ugye támogatják a vébeket. Ezzel az orvossal, amikor így közöltem ezt az egész tervemet, hogy én mit szeretnék, ő engem átirányított abba a volt kórházába, hogy ott nyugodtan meg lehet ezt próbálni, viszont telefonáljak be előtte, hogy tudjanak rólam. Én ezt meg is akartam tenni másnap, mert ugye ez aznap 16-án délután történt. 17-én egész pontosan 7 óra környékén én arra ébredtem, hogy fájásaim vannak, és ketten voltunk egyedül otthon a kisfiammal. Össze sem hasonlítható a természetes fájdalom a mesterségessel. Sokkal tűrhetőbb volt, fájt, ez tény és való, nagyon fájt. Egy nagyon picikét bennem motoszkált az, hogy szétnyílhat a hegem, de nem törődtem vele, mindig elhessegettem ezt a gondolatot, és nem érdekelt, hiszen olvastam, hallottam, hogy mivel jár ez, milyen előhírnöke van. Nem éreztem semmit, tökéletesen éreztem magam. Úgyhogy kellemesen vajudgattam, labdáztam, sétáltam, táncoltam, énekeltem. Aztán érződött az az időpont, amikor mondtam páromnak, hogy most már gyere haza. Úgyhogy úgy voltunk vele, hogy jó, akkor még egy picit akkor várunk, legalábbis én mondtam ezt a páromnak, addig én otthon kipróbálom még ezt a jó melegvizes, kádas folyamatot, ami nagyon szuper volt. Egyszerűen leírhatatlan, annyira jó érzés volt, fájt. Így is fájdalmas volt, de annyira jó volt, hogy az egész testemet körbeöleli a meleg víz. Aztán elérkezett az a pont, amikor már tényleg annyira sűrű fájásokat mértem, hogy meg 2-3 percesek, hogy most már úgy éreztem, nekem kell a tudat, hogy tudjam, hol tartok. Úgyhogy hívtunk taxit, és átmentünk a kórházba, ahol nem kellemesen fogadtak. Ugye azt mondta nekem a kezelőorvosom, hogy telefonáljak be. De mivel nekem beindultak a folyamatok, úgy voltam vele, minek telefonáljak be. Mások is anyák is, akiktől kérdeztem, ők is azt mondták, fölösleges. Ők is csak beestek abba a kórházba, vagy más kórházba. Nem fognak semmit se csinálni. Hát, én pekhes voltam. Sajnos engem nem fogadtak meleg szívvel, letoltak engem, látták, hogy a kiskönyvemen és az irataimon milyen név szerepel, vagy hogy milyen kerület szerepel. Elvitt az egyik nővér engem szépen akkor a kivizsgálóba, megnézte fájás közben, hogy hol tart a mészájam, semmit nem mondott erről. Egyetlen szót nem szólt így hozzám, hogy akkor én most hol tartok, mint tartok. Azt mondta, hogy nem sokára jönni fog az orvos, addig fáradjak át szépen a vajudóba, és akkor ott rám helyezik a CTG-t. Így is történt, és ott hagytak. Egy közös vajudó, és engem ez így totálisan ledöbbentett, én nem tudtam erről. Engem hideg sokként ért az is, hogy egyáltalán ebben a kórházban, ami ennyire támogató és modern, behelyeztek egy 8 vagy 10 ágyas szobába, nem is tudom, és ott voltak rajtam kívül még vagy 6-an vagy 8-an nők, akik szintén beindult náluk a folyamat. Aztán jött a nővér, mondta, hogy akkor szépen egy vizeletmintát kér, és akkor menjünk szépen, mert az orvos vár engem. Ott ő engem megvizsgált, fájás közben, elég erőteljesen. Azt hittem, hogy ott helyben kiszakítja belőlem a gyereket, vagy nem tudom, de rettenetes módon fájt. Borzasztó módon, és nem tudtam hova tenni, hogy ezt miért. Akkor az orvos ennyit szólt hirtelen, hogy hát maga nem tart még sehol, még csak 2 centi. És itt jött a második hidegzuhany, és bennem egy világ tört össze, és nem tudtam hova tenni, hogy már délután 3 óra, 4 óra környékén járhattunk nagyjából, és reggel 7 óta még csak 2 centit tágultam, úgyhogy közben nem egy fejmosást kaptam, aztán átirányított engem az kis úgymond irodájába, ami a vizsgálószobával szemben volt. Oda leültem, közben jöttek a fájások, párom még továbbra sem lehetett velem. Nagyon pötyörészett a gépen, egyfolytában valamit írt, nem tudtam, hogy micsodát. Elég szép kis magyarázatot adott nekem az orvos, hogy nem szülhetek náluk,
hiszen még a tágulásom elején tartok, a szülés elején tartok, ugye, a vajúdás elején. Menjek szépen a kerületi kórházamba, és elküldött engem azzal, hogy menjek szülni oda, ahol biztos, hogy felvágtak. Kitett minket a kórház előtt a taxi, és ott bennem összedőlt minden, és csak zokogtam. Nagy nehezen besétáltunk a szülészetre a kerületünkben. Megvizsgáltak, és itt jött egy újabb zuhany a sok közül. Összvisz fél óra volt az út a két kórház között, plusz a sétálgatás, meg egyebek, maximum 40 perc. Közölték velem, hát én már több mint 5 centinél tartok. Szóval engem hazugsággal. Bocsánat. Szóval több mint valószínű, hogy hazugsággal küldtek el engem a másik kórházból. Van némi esély arra, hogy nem, de nekem a megérzésem az, hogy így volt. Befektettek engem egy szobába, ott rám kötötték, nem tudom, valamilyen infúzió, talán sóoldat volt, nem tudom pontosan. Ott vártam páromnak a társaságában az orvost, aki meg is jött. A legszebb az egészben, pont egy Vébek párti doki volt. Csak nem ebben a kórházban. Mondta, hogy hát ez sajnos ő segíteni szeretne nekem, de meg van kötve a keze. A protokollt követni kell, ez sajnos császár. Az orrom alá dugták a papírokat, a beleegyező kis szuper nyilatkozatokat, amiket szépen akkor firkancsak alá. Én elutasítottam. Én azt mondtam, hogy én ezt nem akarom. Nem voltam hajlandó elfogadni azt, hogy én érzem magamban az erőt. Én tudom, hogy sikerülhetne ez nekünk, de nem engedik. Senki sem támogat engem. Elveszik, elvágják előlünk az utat. Minden sejtem és porcikám küzdött ellene, de egyszerűen nem tudtam mit tenni. Betoltak engem a műtőbe, ugyanaz a rideg, hideg, nem volt kellemes. És akkor mondta nekem az aneszteziológus, akkor szépen cicahát, meg akkor jön szépen a szúri, szúrt másodjára, harmadjára, negyedjére is talán, olyan 4.-5. alkalomra sikerült, de már többször éreztem a hátamon, hogy valami folyik rajtam. Később derült ki, hogy ez gerincfolyadék volt. Minden bajom volt, rosszul voltam, hányingerem volt, szédültem, fáztam, rettenetesen fáztam. Kaptam egy kis oxigént, aztán egyfolytában csak azt éreztem, hogy húznak, cibálnak, mint hogyha a belső szerveimet akarnák erőszakkal kitépni a hasüregemből. Mint kiderült, a baba már nagyon be volt ékelődve, szóval nagyon lentről kellett visszahozni. Felmutatták nekem a picit, sírt. 9-10-es abkar, nála is, mint a bátyusnál. Kis lila, ordító kis paca. Oda akarták tenni az arcomhoz, de annyira rosszul lettem, hogy elkezdtem hányni. Kivitték apához, legalábbis azt hiszem, és én egy jó ideig nem is kaptam meg a babát. Letoltak engem egy 2 ágyas szobába, és ott voltam egyedül, mert én a folyosón elköszöntem a páromtól, mivel nem engedték be, ugye Covid, így én egyedül voltam. Aztán valamikor, így a baba megszületése után 1,5, talán 2 órára rá megkaptam, de az már nem aranyóra. Azt se tudom, hol járt a babám, azt se tudom, mit csináltak vele. Nem tudom, kik fogdosták, hova tették, adtak-e neki valamit, semmit nem tudok róla. Van egy nagyjából 2 órás fekete lyuk, amit nem tudok betömni, mert nincs semmi információm. Aztán oda dobnak nekem egy babát, amiről azt se tudom, hogy talán az enyéme, hiszen nem is láttam közelről. Azt se tudtam volna megkülönböztetni, hogyha egy idegen babát tesznek oda. Ott volt nálam egy ideig, de ugye nem sokáig, hiszen ő is már későn született. El volt egy kis ideig, de aztán elvették tőlem.
Ugye nekem rettenetes fájdalmaim voltak az egész hasamban, nem csak a hegemnél. Ugye a lábamat nem éreztem, és ott voltam teljesen egyedül, fájdalmak közepette. Aztán jött az első felállás, mint hogyha üvegdarabokat vartak volna belém. De úgy az egész hasamba úgy éreztem, hogy én itt meghalok, nem fogok tudni leszállni az ágyról, olyan szinten fáj. Szóval az első, az fele ennyire sem fájt, negyed annyira sem. Itt nem tudom, mit csináltak velem, de valami borzalmas volt. Nagy nehezen kiszálltam az ágyból, valamennyire segített a nővér, meglett az első zuhany, aztán reggel valamikor, nem tudom mikor, bejött hozzám a nővérke, megkérdezte, hogy érzem magam, hozhatja a bobát. Borzasztóra matyul voltam. A hátam közepére nem kívántam senkit, de azt mondtam, hogy igen, kérem a bobámat, mert szükségem van rá. Igazából ez az időszak egy picit úgy homályos is, mert nagyobb volt benne a fájdalom és a keserűség, mint az öröm, hiszen nem tudtam igazán örülni a babámnak, mert annyi mindent elvettek tőlünk, hogy a fájdalom és a keserűség élt bennem. Nem az, hogy van egy újabb gyönyörű kisfiam. Próbáltam őt ellátni, amennyire bírtam, nem igazán sikerült, és itt jön majd az, amit mondtam, hogy a hátamon folyt a gerincfolyadék, olyan sok folyt el, hogy mérhetetlen fejfájásom is társult a hasfájásom mellé, amit nem bírtam elviselni, mert minden mozdulatnál olyan volt, minthogyha egy hatalmas lapáttal ütötték volna az egész fejemet, olyan szinten fájt, egyszerűen körbeírhatatlan az a fájdalom. És nem bírtam ellátni a babámat, nem bírtam egyszerűen, mert csak feküdni tudtam, úgy is fájt a fejem, de úgy tűrhető volt. Úgyhogy mondtam a nővéreknek, hogy sajnos vigyék el, mert így nem tudom őt ellátni, nem tudom pelenkázni. Infúzióztak, 3-4 tasapnyi sóoldatot kaptam, valamilyen fájdalomcsillapítót kaptam a fenekembe is, semmi sem használt, szó szerint semmi. Ezzel a fájdalommal jöttem el a kórházból is, és ez a fájdalom végig kísért egy 2-3 héten keresztül. Az orvos nekem erre azt mondta, hogy hát anyuka, hajoljon előre, tegye a lába közé a fejét. Friss heggel. Az úgy nagyon kellemes. 3 napot töltöttünk bent, abból nagyjából 2 napig nem volt velem a bobám, mert ugye nem tudtam ellátni. Nagyon fáj, hogy ennyi mindent elvettek tőlünk, nem támogattak minket, belénk rúgtak, nem engedték mellém a páromat, végig egyedül voltam, egyedül harcoltam, terhesség alatt is, vajudás alatt is, úgyhogy ez nagyon nehéz.